Sziasztok, én Tompos Vince vagyok, ez pedig a Szintén Zenész Blogcast. Ezt nem publikáltam. Ja. És hát megkülönböztetett szeretettel és tisztelettel köszöntöm két vendégemet. Áron Andrist, akit a Trillionból, a Lazarusból, a Teethmarksból, a szóló koncertjeiből, a Black Circle Orchestrából, régebben a Next Frame-ből és a Grand Mexican Warlockból lehet ismerni. Jól mondtam? Mindent tudsz. Illetve Nagy Gergőt, aki a tavaly előtt visszatért Makrohangnak a gitárosa. És titeket Porteleki Áron és Sági Viktor ajánlott. Ugye interjú előtt említettétek, hogy volt közös busz utazásotok, tehát ismertétek egymást, de mégis egymás zenéit. Mennyire ismeritek, mennyire vagytok képbe? Én képbe vagyok, mármint ezelőtt a interjú feladat előtt is úgy tudtam Makrohangról. Gergő? De én is abszolút már nem tudom, hogy gondolkodtam meg, hogy így készültem az interjúra, fel is adtad a házit, hogy egyrészt hallgassuk a másik zenét, úgyhogy az elmúlt pár nap az ilyen api lázban telt. Már mennyire lehet végigmentem a diszkográfián, vagy legalább az új cuccokon, de egyébként hát ismertem az apit így, mint api, mert személyesen ezt mondtad, hogy egyszer találkoztunk, de azért ez a buszút az tényleg nem volt egy ilyen mély barátság, vagy valamilyen, most beszéltük is az előbb, de meg is lepett az api emlékezetre. Azt mondjuk el a hallgatóknak, hogy ez egy ilyen szervezett út volt végül is a ja, igen, nem tudom, hogy Kapolcsra mentünk le, igen, szerintem valami Hello Wood-os, és akkor így teljesen random volt, szerintem, hogy egy busszal mentünk le. Arra emlékszem, hogy ez az a buli volt, ahol ez a egymásnak játszatok hát igen, helyszín. Igen. Na, erről majd beszéljünk. Megnéztük mindannyian egymást, nem tudom, kik voltak, még volt valaki, még nem teszem a többi zenekar, de... Akkor ez még egy 2010-es évek elején lehetett valamikor. Hát, valamikor. Kezdjük talán egy kicsit távolabbról a beszélgetést, ilyen felvezető kérdés, hogy van esetleg újévi fogadalmatok, vagy hogy indultatok neki ennek a 25-ös évnek? Nem iszom soha többé. És ez meddig tartott? Hát most ez egyelőre van, igen. Nekem két napig tartott. Na, hát figyelj. Én nem szeretem az ilyen fogadalmakat. Most arra próbálom rávenni magam, hogy ez ilyen záróvizsgámra elkezdjek tanulni, ami egy hét múlva lesz. Ha az sikerül, akkor már elégedett vagyok az évben. De egy ilyen nagy fogadalmakat nem szeretek, mert úgy, tehát, hogyha már így fogadozni kell, akkor már régen rossz. Hogyan telik egy zenésznek a karácsony, vagy nektek, hogy tehát az a szünet tudtatok-e pihenni, illetve ez most mennyire szólt a pihenésről, alkotásról, vagy koncertekről? Tudom, hogy Andris, nektek volt jó pár fellépésetek azért, de volt esetleg idő pihenésre is? Hát a karácsony hetén akkor nem játszottam egyedül, de amúgy én így menetben vagyok most már lassan ilyen másfél éve, szerintem, hogy nem volt kb. Egy hetem, hogy nem, De a karácsony az igen, ott volt egy ilyen egy hét megálló, de aztán utána volt még 4 bulim, aztán most 30-án játszottam utoljára, úgyhogy azóta igazából ez az első alkalom, hogy így valamit csinálok. Gergő? Én a karácsony egyáltalán nem szólt nekem a zenélésről, meg azért alapból is így, nem tudom, nekem ez az egész zenész kérdés, majd gondolom erről fogjuk érinteni, de azért így nem. Többiekhez képest, akikkel így körül vagyok véve a zenei világból, nem tekintem magam úgy zenésznek, hogy most így erről szóljon csak az életem. Meg a Makrohanggal játszunk csak, úgyhogy ez elég ritkán is. Most novemberben volt egy koncertünk, és azóta így nem foglalkoztam a zenével. Úgyhogy karácsony az ilyen, hazamentem, meglátogattam anyukámat, és ennyi, aztán a barátaimmal meg összejöttünk még. Arra emlékszem, Gergő, hogy mikor interjúztunk 2010, hát inkább az 6 körül lehetett, hogy akkor is végtelenül szerény és alázatos voltál. Aztán elmentem a koncertetekre, a Makrohang koncertre, és így azt a címet adtam a cikkemnek, hogy a koncert, ahol nem mentem kisörért, mert egyszerűen annyira odaszögezett a zenétek a padlóhoz, hogy az embertelen. Ugye elég nehéz a két
nem két zenekart, ugye esetben nem kettő van, de akkor inkább úgy mondom, hogy a két zenészt összehasonlítani, hiszen Andrisnál nem, hogy számottani, hanem lényegi elem a szöveg, a zene mellett nyilván. Ugye nálatok pedig, Gergő, nincsen szöveg, tehát instrumentális zenét toltok, de azért hoztam, vagy azt szeretném párhuzamként hozni, hogy mégis a két zenei alaknál az intenzitás talán, ami közös, hogy mindkettőtök zenei elemi erővel szólalnak meg. A Csongor Bálint szokta mondani, hogy hozzájárok énekelni, hogy onnan lehet felismerni egy zenét, hogy jó-e, hogy libabőr megvan-e. És hát mindkettőtöknél megvan, én mindkettőtök zenekarait nagyon szeretem, de mégis erről az intenzitásról beszéljünk, hogy ezt ti belülről hogy élitek meg, hogy ti ilyenkor szintén végig libabőröztök? Ja, abszolút. Mármint nem tudom, akarsz erre rácsatlakozni rögtön? Hát libabőrözni koncerten nem. Vannak persze momentumok, amikor így a csillagáláspont úgy áll meg így a három ember között, hogy így ezt most úgy oda így pont így beletaláltunk mindannyian, és akkor ez egy jó pillanat, de nem meg nyilvánvalóan más fizikális rezgéseket okoz bennem, szóval hogyha a metált játszom, az egy katartikus, extrém, agresszív, jó értelemben kicsit gusztustalan érzés, akkor egy ilyen más verzió már alakulok át abba az állapotba, de van, amikor például nem sikerül. Ezt is most már így megtanultam kezelni, hogy nem minden este történik ez meg. Vagy amikor egyedül játszom, ott szintén vannak ilyen pillanatok, amikor valamit, mit tudom én, úgy gurul ki, hogy vagy akár lehet az egy hiba is. És ami nem tudom, megható számomra, hogy így ez most de szép, aztán tudom, hogy soha többen fogom emlékezni se rá, meg eljátszani úgy. Írás közben vannak nekem olyan hasonló, de nem libabőrszerű, de inkább ilyen elképedés, hogy ez egyáltalán. De én nem tanultam zenélni, a fogalmam sincsen mai napig. Próbáltam többször megtanulni, hogy milyen hangot hogy hívnak, meg ilyesmi. Úgyhogy ebből kifolyólag én így még mindig azért így 20 év után így meglepődöm, amikor így valamit így befejezek, hogy így a kurva. Így elkezdtem rajzolni egy kört, és így elértem a végére, és ez így. Igen, szóval akkor van ilyesmi érzés. Gergő? Nekem ez a libabőr, nem tudom, ez átérzés, ez ilyen elképesztően fontos, meg nem tudom, még amikor nem is zenéltem, már azt úgy éreztem ilyen, nem tudom, kamaszként, vagy ilyen kisebbként, hogy amikor így valahogy így telítődve vagy, ilyen nem tudom, hogy mivel, de hogy így, akkor így azért így nyilván egyrészt egy kényelmesebb, vagy egy ilyen könnyedebb élet volt még 15-6-7 évesen, tehát nem volt annyi munka, meg stb. Ilyen, hogy így folyamatosan egy ilyen töltött állapotba tudtam lenni, és akkor mondjuk, hogy verseket olvasva, vagy akár ilyen zenéket hallgatva, ez ilyen nagyon sokszor jött, hogy így kirázott a hideg, vagy ilyen katartikus élményem volt. És azért ez a mai napig így nekem ez így nagyon fontos, tehát amit mondott az Api, hogy így igen, mert meg kell tanulnod aztán, hogyha sokat játszol, hogy így valamikor ez nem jön, és akkor úgy is lehozod, meg nyilván úgy is meg kell tudni csinálni, de így nekem ez mindig hiányzik, meg egy picit azt érzem, hogy ha bennem az megtörténik, hogy mondjuk koncert közben tényleg így beérzel valamit, és nem az nálam legalábbis nem úgy néz ki, hogy most egy 40 perces koncert közben folyamatosan ráz a hideg. De mondjuk van egy-két ilyen peak moment, amikor itt így azt érzed, hogy na ez most így történik tényleg így, és ez most itt van, és akkor az oké, hogyha meg ez nincs, akkor mindig így kicsit így tehát így úgy érzem, hogy nem voltam én eléggé átszellemült ahhoz, hogy ezt most így át tudjam adni, és akkor ez biztos. Általában egyébként az a tapasztalatom, hogy rohadtul nem, tehát az emberek mondjuk nem érzik feltétlenül, de mert van, hogy ugyanúgy jönnek oda, hogy úristen, ez milyen jó volt, amikor te érzed, hogy
Amikor az életed legszarabb amikor volt, és mindenki gratulál neked. Igen. És akkor nem érted, hogy most mi van. Az a mindfuck. Igen, az ilyen furi, hogy akkor most így... Hogy van ez? Akkor hogy van ez, igen. De amikor meg ez van, hogy ez tényleg megtörténik, akkor meg így úgy érzem, hogy most én is így jelen voltam, meg át tudtam adni, meg volt egy energia többlet, amit így nem tudom, fejeztem, és ez így tényleg megtörtént. Szerintem ennyi, de ez nekem ilyen core dolog, hogy legyen ez a... Mindenképpen szerintem létezik ez a közönség és közted létező pingpongozás, de közben valóban érdekes, hogy így néha teljesen abszurd azt elvileg te nyertél, és senki nem gratulál, meg semmi extra, valamikor meg full kikaptál, és oda jönnek, és hogy... Igen, úgyhogy ilyen ott is van, de nincs is ott, fura. Ugye az intenzitásról beszéltünk, olyan kérdésem lenne, hogy az mindig érdekelt, hogy a zenekarok koncertfotókon látom, vagy ilyen Facebookos posztokból, hogy koncert előtt mindig van valamilyen ilyen rituálé. Ilyen, vagy összekapaszkodás, vagy... Én ezt mindig úgy irigyeltem mindenkitől, mi mindig próbálunk kitalálni a hülyeségeket, hogy ilyen segget csapjuk egymást, meg volt, hogy megcsókoltuk egymás kezét, de igazából nálunk így soha nem volt ilyen. Ez a... Igen, de föltuningolás, és akkor egy csapat vagyunk, vagy mint egy ilyen foci csapat, vagy rögbi kurva csapat. Kurva jó, amúgy én adnám ezt le, nincs soha. Nincsen. Nálunk nem valahogy, én csak olyan zenekarokban vagyok, ahol nincsen ilyen. De akkor mit csináltok? Vannak ilyen hülye, ilyen kézfogás, meg ilyen, tudom, a Black Circle-ben egy összeérintjük így a kezünket, és akkor azt mondjuk, hogy rice, yeah, ami egy ilyen nagyon rossz... Mármint rizs, yeah. Aha, ami egy, nem mesélem el, mert kicsit offenzív a történet, de mindegy, egy ilyen inside joke. Szóval csak ilyen nagyon szar. Jó, ez szerint nekem tetszik. Cool story volt, ugye? Ilyen nagy rituálé, az nálunk sincs. Én így próbálom így azt keresni, hogy tudok így átszellemülni, meg tényleg ezt a magamban is megtalálni, hogy kicsit így felmenni valahova, ahonnan így tudsz kiadni dolgokat, de azért nem tudom, így nehéz is, meg igazából csak próbálunk mondjuk kapcsolódni valahogy így a többiekkel, és akkor lehet, hogy ez egyébként valami teljesen pont eszembe jutott, turbinás koncert előtt így bezárkóztunk, egy ilyen, körülbelül ekkora ilyen backstage volt, hogy kb. És akkor ott hárman egy picit bezárkóztunk, és elkezdtünk ilyen elképesztő nagy fasságokról beszélni, de tényleg semmi költészet, meg semmi ilyen, tehát a legtrógerebb dolgok, ami történt a másikkal, így nem tudom, az elmúlt időszakban, és akkor ez nyilván ebbe tök jól tudtunk kapcsolódni egymással, tehát megteremtett egy ilyen tudom, összhangot, de ezek ilyen ad-hoc dolgok akkor. Szerint, hát ez tök ad-hoc volt, de így éreztük, hogy tudod, kapcsolódunk valami által. Ilyen nagy rituálé nincs. Ilyen hangulatokról beszélünk most is, legalábbis szerintem, hogy milyen hangulat szükséges ahhoz, hogy ti alkossatok otthon, vagy nem otthon. Tehát ezt sokszor el szoktam képzelni, hogy ez mégis hogyan történik, mert valamikor ugye olyanokat nyilatkoznak zenészek, akár ti is, hogy ez most így kigurult, ez így kijött, valamikor hosszabb ideig tart ez a megfejtés, de mégis, hogy milyen állapot kell az alkotás, az mi az ideális? Hát az én, nekem, ez nyilván másnak más, én nekem viszonylag egyszerű, de egyben mégis elég ilyen spirituális, sőt kizárólag gyakorlatilag spirituális, mert én nem tudok, meg nem is szeretek igazából így feladatként leülni, hogy most így írjunk egy dalt. Nem, meg tudom csinálni, csak számomra a végeredmény biztosan nem lesz az, mint hogyha... Szóval én úgy élem az életemet, hogy a dalok azok számomra ilyen terápiás és nagyon személyes dolgok, főleg a szóló történetemnél, és én
életem végéig valószínűleg, amióta ezt felfedeztem gyerekkoromban, én így várni fogom ezeket a dalokat, és állandóan nyitva kell legyek arra, hogy várjam ezt, hogyha most nekem... Szóval például, számtalan millió interjúban elmondtam, hogy van ez a... amikor el kell induljak, és késésben vagyok valahova, vagy nem tudom, akkor mindig leülök zongorához, mandolinhoz, gitár, valamelyik hangszerhez, mert 10 esetből 6-szor valami jó téma jön ki belőle, mert a nyomástól is az, hogy nem kell, de... Szóval azt meg szoktam játszani, de én így inkább így várom azt, hogy azt érezzem, hogy most szükségem van arra, hogy leüljek és írjak, és játsszak vele, mint egy gyerek, és hogyha ez nem jön akár fél évig, ami most már ritka, de hogy mit tudom, hogy fél évig, vagy hónapig, vagy 2 hónapig, akkor tisztában vagyok vele, hogy nem jön. Hogyha jön, akkor félre kell söpörjek így nagyjából mindent, mert jön éppen a kaki. Szóval nálam kicsit valahogy így működik, ilyen furi. És amikor jön, akkor mennyi idő alatt van kész? Vagy valamikor nagyon hosszú idő? Vagy... Figyelj, van olyan, hogy mit tudom én, általában a legkarakterikusabb, legismertebb dalaimat, azokat írtam a legrövidebb idő alatt, szóval van, amit nem tudom, 5 perc alatt, 10 perc alatt, negyed óra alatt szöveggel együtt. Elképesztő. Van, ami dolgozom, nem tudom, mondjuk egy jó pár hétig, vagy akár egy hónapig maximum, annál tovább nem szeretek húzni valamit, mert akkor úgy érzem, hogy már így annyira erőszakolva van, hogy így ez egy valami jel, hogy ez nem. De ez nagyon ritka. Nem szeretek. Én a befejező, ezt pont most olvastam a Rick Rubinnak a könyvében, hogy van 2 dalszerző, és nem teszem a másiknak a neve, de az egyik az, aki folyamatosan dolgozik rajta, és folyamatosan nem meri befejezni, és témái vannak, nagyon sok téma, és van a befejező típus, aki pedig nem tud játszani a zenével, nem tud csak így esetlegesen jönnek igen, így neki, hanem be akarja fejezni a dalt, és valószínűleg be is fejezi meg. Ilyen tételesen dolgozik, és én amúgy most dolgozom nagyon magamban ezzel, hogy mert így azért nagyon sok lemez után most már picit néha így unom ezt a fajta variánst, úgyhogy így próbálom igazából kihúzni a széket magam alól. Te szándékosan? Aha, igen. Erre amúgy nagyon tudok rácsatlakozni, igen, mert tök sokat gondolkodtam már ezen, meg most is eszembe jutottak, hogy api mesélt dolgok, hogy amúgy alapvetően nálam is ez volt már, hogy így, mármint az, hogy így meg kell tanulnod, és pont ez jutott eszembe, hogy olyan, mint a vadászat, hogy így magadat így arra kell alkalmassá tenni, hogy amikor történik, amikor jön, akkor te így meg tud csinálni. Ezt amúgy a Pilinszky mondta egy interjúban, pont ezt a vadászat, hogy olyan a költészet, igen, a költészetben igen, hogy így leülsz, kihegyezed a fegyvered, meg minden, és akkor amúgy nem tudsz mit csinálni, tehát hogyha nem jön, akkor lövöldözhetsz a semmibe, meg azért nyilván olyan szinten, mert nem tudom, ha elérsz így a profizmusnak, tehát hogy meg tudsz írni egy dalt, most azt mondják, hogy van 10 perced, írjál valamit, tehát fogsz tudni írni valamit, de az olyan is lesz, hogy így az valami extra, az nem lesz benne, és akkor azt szerintem, vagy most én ezt vettem ki az api szavaiból, hogy ezt azért így érzette, és igen, ez egy ilyen iparos munka, így rendben van, jók a harmóniamenetek, jó az ének, jó minden rajta, de hogy így amúgy valami paramira hiányzik, amivel te is kapcsolódni tudsz egyáltalán ahhoz a dalhoz, amit írtál, és szerintem még az is benne van, mert így látom, nem tudom, vannak barátaim, akik én egy ilyen nagyon laza személyiségemhez képest egyébként meglepően laza hitvallást vallok ebbe, hogy tényleg amikor így nem jön, akkor csinál valami teljesen mást. Mondjuk, oké, én tényleg megengedtem, vagy én így 5 évre teljesen kivontam magam ebből az egészből, tehát hogy nekem ez odáig fajult,
Emiatt volt a visszavonulás? Hát, vagy a szünet? Több része is volt nyilván, most ez egy ilyen hosszabb sztori, hogy ott így mi befáradtunk bele, meg stb. De igen, én akkor így azt éreztem, hogy nincs mondani valóm, hogy így nem hiányzik az, hogy most így zenéjek, vagy embereknek játszak, vagy semmi, így nem. Tényleg ez nem volt mondani valóm. És akkor így barátaimnak is más kapcsán, mondjuk amikor így ilyen alkotói válságban vannak, akkor így mindig szoktam tanácsolni, hogy így hagyd a faszba, hogy csinálj valami tök mást. Kicsit szerintem ez olyan, hogy így meg kell tanulnod így tisztelni ezt az egészet, hogy nem te vagy nem te irányítod ezeket a dolgokat, és nem vagy nagyobb, mint ez a, nem tudom, megnevezhetetlen, megfoghatatlan valami, és akkor, hogyha ezt így megtanulod tisztelni, hogy nem akarod megerőszakolni, vagy így nem akarod ezért, akkor így el tudod fogadni azt, hogy eszköz vagy lényegében. Igen, hogy ez így rajtad kiül el, majd lesz. És akkor közben meg egyébként van a másik oldala, hogy tehát, hogyha sose fogod meg a gitárt, vagy sose ülsz le az zongorához, úgy azért nem fog megíródni egy dal magától, tehát hogy így a munkát is bele kell tenni, de valahogy ennek a balansza az egy ilyen nehéz dolog. Nekem mindig onnan jön, hogy ha jön valami mondani való, akkor kell azt elkapni. De még picit azért hadd járjuk körbe jobban ezt, hogy ez úgy van, hogyha mondjuk utaztok egy metrón, vagy bármilyen tömegközlekedési eszközön, és akkor egyszer csak jön valami, akkor érzed, hogy le kell írni, ugye? Tehát akkor be kell pötyögni, vagy ez hogy van? Én fejbe jegyzetelek. Nem tudom, nincs szükségem. Jegyzet alkalmazásra, vagy? Érdekes, hogy ha riffről van szó, metáról van szó, akkor memózok. Akkor kis hangfelvételt csinálok. De ha dalról van szó, szövegről van szó, akkor az valahogy így emlékszem akár hónapokkal később. Igen, ez hülyen tud kinézni, amikor mész az utcán a Spárból kifelé menőt, és akkor így a riffet így dúdolod fel a... Elkéred a biztiadnak a hangos bemondani, és akkor... Én rögtön le is teszem. Elnézést. Bocsánat, ez a legújabb sláger. Ja, hát igen, ez egy ilyen bizarr játék. Mi volt a legextrémebb ilyen szituáció, amikor így rátok jött a kakilat? Szóval, hogy amikor rátok jött nekem én egyszer elbújtam egy forgatáson, mert akkor a patkán ülve akkor írtam meg a The Wind című dalomat a legutolsó lemeznél, ami az egyik legszebb tétel lett rajta, és az is egy ilyen pont az a dal megy a fejemben. 4-5 perc volt igazából, alig vártam, hogy hazaérjek, hogy leírhassam a szöveget, amit már ott így meghegeztettem, és egy ilyen valami hajógyáros forgatás, nem tudom, ami spotnak, ami kanapén kellett üljek, és ott a vitár is ugrált rám, meg a nem tudom, mit paramság, és fasz keresek itt alapból, meg mennék haza befejezni ezt. Az talán ilyen. És akkor hazamentél? Ja, csak gyorsan leírtam a szöveget, igen, de a szám az ott a patkán ülve, az meg volt, igen. Gergő? Nekem ilyen szerintem így nem tudok ilyen sztorit, de hát sok ilyen van, hogy megyek az utcán, és akkor feldúdolok valamit, vagy csak otthon. Ez is, amit mondott az Andis, hogy már menned kell valami, felvettem a futócuccomat, és akkor ilyen beülök, akkor úristen, még visszamegyek, még ezt felveszem, és akkor még egy fél órát, vagy egy órát így. Garantált késés. Igen, de egyébként minél több programot kell szervezni. Egyébként későn kell elindulni. Ebben abszolút van valami, tehát hogyha így kicsit így rá vagy kényszerítve, hogy nem tudom, elhagyd a lakást, vagy így felállja, mondjuk én legtöbbször azért mostanában, mert főleg ez gép előtt írok zenét, hogy ott felveszem a gitárokat, stb. És akkor, hogyha így el kell onnan menned, de így, akkor tudja, hogy jön. Igen, de amúgy meg ilyen bizarr is egyszerre, hogy nekem ilyen, mindig eljátszom a gondolattal, hogy amúgy megtehetném azt, hogy most így írok egy SMS-t, és nem megyek. Viszont akkor így elszállna. Az biztos vagyok benne, hogy akkor nem lenne olyan érdekes. A Jean visszarepülne a... Ja, igen, a kakiba. Nem lenne olyan érdekes akkor valahogy, szerintem. Nem tudom. Ez a nyomás dolog, ez érdekes dolgokat hoz ki az emberből. Ez akkor hasonló megfejtetetlen dolog, mint a közönség igen, reakciója. Igen, azért igyekszem
mit tudom én most amúgy pont az elmúlt 48 órában majdnem, hogy kizárólag csak írok, és igazából ne úgy értse senki, hogy nekem szükségem van arra, hogy most elkések valahonnan, meg minden áron leülök a ezért, nem tudom, szóval ezek azért egy akkor most nem írtál otthon semmit, mert ide pontosan érkeztél. Nem, most mással egy rossz bakancsot rendeltem rossz mérettel, és rohadt visszaküldéssel szenvedtem, azért késtem egy picit. Nem késtem. 2 perc, igen. Úgyhogy sajnos nem jó. De a következő interjúnál már lehet, hogy lesz valami dolog. Igen. Úgy azt kérdezném, hogy ugye nálatok egyértelmű, hogy instrumentális a zene, amit játszotok, de Andris... Jazz for Metalheads. Igen, ezt amúgy én akartam megkérdezni, hogy ez honnan jött. Amúgy. Ezt a metálos a brigád amúgy? Abszolút nem, abszolút nem. Tehát kifejezetten nem, vagy? Hát kifejezetten nem. Tehát jó, akkor meglepődtem, mondom, ezek izék. Nem, egyszer, nem, tényleg egyáltalán nem, tehát nekem, én szerintem sosem hallgattam így metált. Tehát mindig is, amikor elkezdtünk így keményebb riffeket írni, akkor mindig így volt bennem, tudod, egy ilyen, hogy így... Árulás. Igen, nem árulás, hanem hogy így tudtam, hogy ezt egyáltalán így kell játszani? Vagy így hogy így ezt... Úgy. Gyorsan, szarul. De jól játszol, nem? Gyors. Hogyne? És volt egy ilyen legendás, egyébként én az Apit is onnan ismerem, vagy így akkor ismertem meg, hogy számunkra a saját legendáriumban legendás albérlet, ahol a Gyányi Marci lakott, a Rebák Tibi, aki sörfőző, meg egyébként volt saját zenekara és akkor, meg a Rebák Tibi az öccse, és hát azok voltak azok az évek, amikor még egyetemre jártunk mindannyian, de már egyáltalán nem jártunk be, és akkor kívülről fújtuk az internetet, meg állandóan baromkodtunk, és akkor például ő nagyon benne volt az ilyen keményebb zenékben. Szerintem ő mutatta annól, hogy az Apit is nekem, meg ezeket a zenekarokat, meg egyáltalán ezt a kört, ami nekem akkor teljesen ismeretlen volt, és amúgy ő találta ki ezt a helyzét, és úgyhogy az a Jazz for Metalheads, ezt azóta is. Értem. Tehát akkor ez ő. Igen, az ő érdeme. Amit aztán ugye hogy nem használtunk sokat, és akkor így próbált, most amikor újra elkezdtünk, akkor próbáltunk ilyen jobbakat kitalálni, vagy mást. De nem lett jobb. Mivel, hogy egyébként se nem jazz a zenénk, se nem metal, tehát hogy abszolút nem passzol ilyen értelemben, de valami meg mégis működik. Mert igen, szerintem is igen, amúgy. Tehát hogy ennél jobban amúgy nem tudjuk megfogalmazni, csak én próbáltam lecserélni, aztán próbáltam túl gondolni. Metal for jazz heads esetleg, de ez meg... nem, voltak ilyen, volt egy-két ötlet, de tényleg semmi nem volt ennyire jó, szóval és akkor visszatértünk, hogy jó, ez működik, ez tényleg így organikusan, meg ezt nem tudom, azért valamennyire így egyedi is, tehát így meghallod, és akkor van egy ilyen képet belőle, hogy nagyjából mi lehet, úgyhogy... Ezért sem akartatok éneket? Mert hogy akkor ott már hörögni kell? Vagy? Ja nem, az ének az nekem sose... hogy mondjam, én mindig a zenét flasheltem így a zenékbe, tehát úgy a zenét, hogy tényleg a dallamokat, meg a harmóniákat, meg az akkordmeneteket, meg a váltásokat, meg a tempókat, meg ezeket, és így mindig erre fókuszáltam. Tehát amikor még nem tudom, mondjuk ilyen tini koromban, nekem a Beatles volt az első zenekar, amit így felfedeztem, ami így tudatosan, nem tudom, 15 éves voltam, és akkor úristen, ez ilyen zene, és akkor ez így, de fogalmam nem volt, hogy milyen hangszer, micsoda, meg nem tudtam angolul se, de így a zene az nagyon megfogott, és akkor így a szöveg az nekem sose volt ilyen. Ami tök érdekes, mert közben meg volt ez az ilyen versírós dolog is nekem, ez így fontos volt, de sose kapcsolódott össze, hogy ezt így egyszerre lehetne csinálni, meg valamiért a mai napig is egyébként, tehát nekem így a zene a legfontosabb, mondjuk még ha hip-hopot hallgatok, akkor is az van, hogy így ha a zene az megfog, akkor működik nálam. Most ezt hülyeségből kérdeztem, csak ezt, hogy nem, azért nem kell énekes, mert akkor örögni kéne, de hogy igazából nálatok az van, hogy kifejezi, elegendő a zene ahhoz, hogy amit akartok mondani, az bőven elég a zene. Tehát, hogy nem kell én azt feleslegesnek nyilván... tartottátok. Gondolom, de ez most szállbattam. Nem is volt sose ez egy ilyen téma. Tehát, hogy mi csináltunk, mert hogy tudom, hogy vannak olyan zenekarok, akik így megalapulnak, és akkor keresnek énekest, és akkor addig instrumentálisan játszanak mondjuk, és akkor ez vagy nem tudom, szerintem ez egy ilyen
lehetőség, Igen. de mi nem ezek voltunk, hogy nem volt énekes, hanem így akartunk egy instrumentális zenekart, és ez sose volt téma, hogy kéne, vagy milyen lenne, vagy így. Ja. De nálatok, Andris, a Lazarusnak a címadó, tehát a Lazarus című lemezen van 2 instrumentális tétel. Ugye a legutóbbi, a Black Esther nincsen viszont. És hogy hogyan teszel különbséget a között, hogy írsz rá énekdalamot, és milyen indítatás van a mögött, hogy nem kell ének? A dal mit kíván, szóval hogy azt szolgálom ki. Számomra az ének az egy fontos elem amúgy, de ha a dalt nézem, akkor nem eléggé. És én igazából mindig is szeretem az instrumentális zenét, ad egy, másrészt pedig már a zenekar elején nálunk az instrumentális blokkok, azok mindig is amúgy egy ilyen nagyon szerves elemet képviseltek így a zenénkben, már a legelső lemezünknél, amikor így, tudom, vannak első 2 lemezenén Ábrahám, Judas, tudom én, ilyen dalok, amik igazából ezek 7-8 perces számok, és az első 3 percben lemegy egy énekes rész, mert nem tudom, és utána gyakorlatilag az énekes az beül egy taxiba, igen, és hazamegy, és marad egy 5 perces komplex, progresszív rémálom, riff rémálom, halom igazából, ami így végigmegy, és nekem például ez a Mastodont mindig is nagyon-nagyon-nagyon szerettem az első 3 lemezig, és a legelső lemezükön van a Mother Puncher című szám, ami igazából egy 7-8 perces rémálom igazából, tehát annyi riff van belerakva, amennyiből más egy lemezt megír kb. És nem nagyon van rajta sok ének, és ez nekem nagyon kibaszottul tetszett az ötlet, hogy így írni egy olyan extrém metal dalt, hogy gyakorlatilag így tehát annyira pofátlan, és amikor csináltuk azt a lemezt 20-ba, nem sok emlékem van arra az időszakról, mert nem voltam annyira magamnál, de a legelső, a lemez nyitódala a Rebirth, az újjászületés, az ugye a névváltás miatt is volt, és az igazából egy nagyon-nagyon, egy 2007-es demo volt. Az nem ma volt. Igen, és ezt 3 évvel később megtaláltam, és annyira érdekes volt, hogy így meghallottam azt a kis csoffat, befejezetlen instrumentális témát, és egyszerűen tökéletes volt ehhez a lemezhez ennyi évvel később, úgyhogy az egyértelmű volt. A másik dal, a From Flesh, az pedig szimplán akkoriban kezdtem a Sun O-t hallgatni nagyon-nagyon-nagyon sokat, és az egy ilyen drón hangulatú egy darab riff, amit így igazából forgattunk körbe-körbe, és abból egy darab take volt, és a srácoknak azt a riffet konkrétan így ott a Lenz Zalaszengróton Gabikánál csináltuk azt a lemezt, egybe rögzítettünk, az volt az utolsó lemezem, ahol egybe rögzítettünk mindent, ott igazából megmutattam Zolikának a riffet, Makkosnak a riffet, elindult a felvétel, és azt hiszem az is egy ilyen 6-7 perces tétel, és az a verzió lett belőle. Ott az elején ugye az a gerjedés, ami tart majdnem, azt nem akartuk annyira hosszúra, de egyszerűen annyira benne voltunk abban a pillanatban, hogy ugye a szám maga az, azt hiszem el se indul, vagy 3 percig, hanem csak ott szenvedek az üveghangokkal, próbálom igazából a cuccomat, feltekedtem a zajzáramat nagyon, és ugye egy sztereó cuccomban, maxomban minden erőmű mögöttem, igényileg, meg nem tudom, és így igazából azzal játszottam, hogy csak így kicsit kiengedgettem 1-2 hangot, és bekapcsoltam az összes létező valami pedálomat, amit csak van a pedálbordomban, és abból lett ez a szintén ilyen kaotikus valami, úgyhogy ezt igazából így az egy ilyen kísérleti pillanat volt, és nem sokan szokták kiemelni, de köszönjük szépen neked. Te vagy az első. Mi még szintén közös bennetek, az a
showcase fesztiválok. Andris, neked nincsenek túl jó tapasztalataid ezekről az eseményekről. Megbékéltem bele, de igen, reméljük, hogy már több sokra nem kell, mert már öreg vagyok hozzá, és már nem engednek be, úgyhogy többé nem kell menni. Ki van téve az arcot, hogy át van. Ön többet nem jöhet. De hogy a Gergőik meg most mennek hamarosan. Melyikre? Most megyünk a Eurosonicra. Ja, az kurva jó. 17-én. Meg aztán meg a ment Jubion, ahol már egyszer voltunk, és akkor egy picit így rögtem is magammal, és azt hiszem 8 éve voltunk, és akkor most akkor ugyanott van az zenekar, 8 éve volt, ami nyilván azért így nem igaz, de ja, most lesz ez a 2. Nem tudom, én... Megint ez a szerénység, amit így... Amúgy akartam is az elején, hogy azért nem szerénység, lehet, hogy ez úgy jönne, de nem tudom. Még az, hogy így én magamat zenészként tartom, az inkább egy ilyen praktikus, vagy nem tartom zenésznek, az inkább egy ilyen praktikusság. De azért szerénységgel vádolni, az túlzás lenne. Kikéred magadnak. Abszolút. A showcase fesztiválok, nem tudom, én most úgy vagyok vele, hogy ugye van a DNS, aki csinálja nekünk ezt a bookingot, meg így a menedzseli is a zenekart, és akkor azt mondja, hogy ez jó lesz, akkor jó lesz. De picit már pont így a srácokkal is beszélgettünk erről, hogy csomó bandánál tudod, hogy jó, nem tudom, most ez lehet általánosítás lesz, de most azért is tud ennyire jól működni, mert így nincsenek olyan, nem azt mondom, hogy nincsenek célok, meg így magunkkal szemben elvárásaink, de hogy így nem azt várjuk, tudod, hogy fú, most akkor ettől fogunk befutni, hogy így ez most megcsinál, hanem így de akkor csinálod, és akkor így ennek lehet, hogy hülyeséget kérdezek, sőt biztos, de hogy akkor végül is mit ad egy zenekarnak a showcase? Azt, hogy kipipálja, hogy voltam 2-3... Alapvetően egy jó lehetőség, nem, én a showcase-t csak azért nem szeretem, mert nem egy természetes koncert pillanat, hanem egy showcase fesztivál. Tehát egy ilyen megméret, vagy egy ilyen... Hát egy ilyen... Ki mit tud? Most akkor most mutasd meg. Aha. Érzetem van tőle, nem most mutasd meg, és nem naturális, nem egy nem, tehát egy ilyen fura. Én legalábbis nekem ilyen nem volt még nagyon olyan tapasztalatom, sok showcase-en játszottam már, de jó volt ez. Szóval, hogy így, ez így nem bizarr egy picit, igen, ott így elő kell vegyed a... Szóval nem csak a koncertezésről szólott, ugye a showcase-ezés, hanem hogy kivel találkozol, akkor vele beszélj, vele, tudod, ez a marketinges... Smúzolás. Igen, és ebbe van, aki nagyon kurva jó, én egy introvertált állat vagyok, de én nekem nem ez az erősségem annyira, úgyhogy de ja, hát ez ilyen műsor. De hogy volt olyan, vagy van olyan momentum, vagy pillanat, amit ki tudsz emelni, hogy ez annak köszönhető, mert elmentél erre és erre a showcase-re. Rengeteg. Tudsz mondani példát? Azt hiszem, hogy a Poland Rockos az egy nagyon-nagyon-nagyon nagy koncertünk volt, még a névváltás előtt, azt hiszem, hogy valamelyik showcase-ből indult, vagy lett, amikor a Gröningenben voltunk a Eurosonicon, abból is lettek, most voltunk a Rikperbánon, most, hogy nevet váltottunk, visszamehetünk az összes showcase fesztiválra. Ezért volt. Csak ezért. És ja, szóval, hogy így vannak, szóval nem hangsúlyozom, hogy nem, a showcase nem egy hülyeség, pláne, hogyha van egy mint a DNS, van egy ember, aki képviseli a zenekart, és az európai piacon, meg az aktuális piacon, amire támadni akartok, ő ott így tudja, hogy mit csinál, ismeri ABZ-t, akkor ez egy nagyon jó dolog amúgy egy zenekarnak természetesen, hogy ne gondolja senki azt, hogy fasság, csak jár bizonyos dolgokkal, amiket előbb elmondtam, ami lehet, hogy egy kicsit kényelmetlen lesz számodra, nekem egy kicsikét kényelmetlen, de azért természetesen most már így nem próbálok ezen dolgozni, hogy így ne ilyeneken pörögjék. És utána mentek a zeneházába, miután megjöttek külföldről, ugye Gergő? Aha, igen, utána az lesz a következő. Ugye nálunk ez mindig egy ilyen
nehéz téma, de hogy az lesz elméletileg a lemez bemutató, amit már elhinteltünk, hogy a novemberi koncert lett volna az, aztán végül nem készült el, és pont ezen röhögtünk, mert ez már ilyen inside joke, hogy most kitettünk egy ilyen live videót, és akkor valaki oda megkommentett, hogy milyen jól lenne Spotify-on hallgatni a zenét, és akkor csináltam egy ilyen mémet, hogy ez a we don't do that here. Mert annó ugye fel is vettünk egy lemezt 2015-ben szerintem, és akkor nem voltunk elégedettek azzal, hogy szól, meg így nem volt jól felvéve, próbáltunk megkeverni, de akkor még nagyon mást is gondoltunk róla, hogy kéne szólnia. Most ezt nem akarom kinyitni ezt a témát, de hogy alapvetően egy élő zenekar vagyunk, aki élőben működik, és élőben szerintem jól működik, mert tényleg mindig akkor van egy változás, de otthon mondjuk én nehezen tudom elképzelni. Persze vannak, akik mondjuk így fanatikusok, és akkor meghallgatnak otthon egy ilyen számot, de hogy így nehéz az a setting, amiben így szerintem leülsz, és akkor meghallgatsz, nem tudom, egy makrahang számot, vagy így. Na mindegy, ez egy másik téma, a lemezbemutatóra akartam beszélni, szóval most felvettünk megint ugyanazt a lemezt, meg még azt hiszem egy-két számot pluszban, fullosan újra vettük, és akkor ezt szeretnénk kiadni most. A Tomi éppen dolgozik rajta, de hát nehéz, mert így hangképileg is tök nehéz, mert van egy gitárod, egy basszusgitárod, meg egy dobod, és akkor közben meg azt szeretnéd, hogy szóljon vastagon, meg mindenhol, mindenhol full spektrumon, meg itt tényleg úgy szóljon, és azért így trükközgetni kell, nem tudom, sztereó gitárok, most én ezt most kezdtem el, hogy idén nyomni, de az ilyen ultimate, az ilyen szerelem lett azóta. Meg igen, a hallgatók meg az én kedvemért, el tudnátok mondani konkrétan micsoda? A sztereogitározás? Az annyi, hogy technikailag a cuccod az 2 gitárerősítőd van, meg vannak olyan pedáljaid, amiket a sztereó jeleket tudják, és gyakorlatilag meg azt jelenti a hallgatás szempontjából, hogy a gitár az nem így középen szól, amikor 2 fülessel hallgatod, tehát hogy van jobb bal oldalad, és akkor nem fullosan középen szól, hanem egy ilyen teltebb hangzást ad, mondjuk befogadó az körülbelül annyit érezni, aki nem ért ehhez, vagy így nyilván, hogy zenészként így rögtön meghallott, hogy valami sztereó vagy mono, de hogy így kicsit így szélesebb, kicsit ilyen teltebb, kicsit ilyen tere van az egésznek, vagy így igen, egy ilyen szélessége van. És akkor szerintem, hogy nekünk ez tök jó, mert hogy mondjuk egy gitárral is meg tudod csinálni, hogy dob az középen van, meg én a cineket sem szeretem, de most már olyan szakma nem feltétlenül elbrenyünk, de egy cineket is általában szeretem középen, és akkor így nincs semmi szélen, és akkor gityókat lehet kirakni, meg én a bass-t is amúgy szeretem így sztereóba, de az azért valaki külnek. Azt szerintem nagyjából így lehetne. Tehát igazából teltebb hangzást ad a produkció. Izgalmasabb szerintem. Én a sztereót igazából vagy amikor egyedül játszom akusztikusan, akkor is amúgy sztereóban játszom. De ott ugye nem 2 különböző erősítő mozgatja a kettőt, csak szimplán sztereó a kijáratom, de metalnál például nagyon izgalmas pláne ennyi gainnél, hogy a torzításnál, hogy bugyog a 2 különböző erősítő, és akkor itt így még el lehet így merülni így hogy milyen csöveket használsz, milyen sebességek vannak, és nagyon érdekes játék ez, hogyha egyedül gitározol egy zenekarba, és ez az, amiről egy ilyen 450 napot tudnánk beszélgetni nagyjából. De nem biztos, hogy velem. Azt nem vágtam egyébként, ezt sztereóban nyomom, de akkor tényleg még ez a gírnördség, igen, ez itt valószínűleg ez a micsoda? Keresztem. Ja nem, hát ez a cucc, tudod, a gitárok, az erősítők, ez a szaki dolog, ez nekem mindig ilyen kocka voltam. Mai napig ezt nem hiszem, hogy kinövem azt a gyűjtögetést. De szerintem nekünk csak jó. Folyamatos tone chasing dolgot. A kísérlet azért folyamatos. Ja, hogy lehet még durvább. És egyébként lehet durvább? Mindig. Persze. Nincs vége. Aha. Mindig van egy másik gitár, mindig van egy... A Trillionban is amúgy sztereón játszom, többiek nem szeretik annyira, mert nem értik, hogy miért akarok 2 4x12-es ládát és 2 fejet használni, de
Tehát nem lehet velük megértetni. A gitárosok között van ez a meg amúgy helyszínen is van, most már hál' Istennek egyre kevesebb van ez a dolog, hogy így felraksz egy korrektebb, vagy egy cuccot így a színpadra, és akkor így minek? Miért kell ennyi? Hát egyrészt kurva jól néz ki, szóval, hogy itt már vége az egész beszélgetésnek, másrészt jobban szól, szóval, hogy de igen, én mindig így térítem az összes monógitárost, hogy figyelj, vehetném még egy cuccot. Gyűjtsé rá. Sokkal jobb lesz. De Slayernek volt az, hogy ilyen a fordított kereszt Marshallból volt, 4x12-es Marshall ládákból volt kirakva. Még most a visszatérő bulin is fordított kereszt Marshall, és bele van rakva tűz, és lángol. De nem szól, szóval nem az szól, alatta van neki 6 darab. Ez mondjuk érdekes. 3 fej, 6 láda, igen. Az ő is tripla. De igazából nekik csak az alsó sorból szól. Az, hát a lángoló kereszt. Nem úgy értem, igen, hanem hogy a többi. Alul neki szól, 6 láda per oldal. 6, de fönt az a második sortól már nem szólnak. Semmi, nem? Nem használnak felül. Nem használnak felül. Nem, ők fektetve van nekik 6. 3 és vége, a többi per oldal. De például Angus Young, szóval AC/DC-nél ott szól mindegyik láda, mind a két oldalon. Az azt hiszem 3x az igen. 5 láda, és ott egy külön technikus van, aki csak azzal foglalkozik, hogy a backup Marshall GMP-ket folyamatosan szereli, mert ugye azt hiszem 7 fejet használ egyszerre egy bulin, 7 erősítőt, és van backupban még 10 valamennyi, és ilyen rotációba buliról cserélgetik, ami azért meg ki van hajtva. Nem semmi. Na, az sok. Nem semmi. Yeah. Szóval, hogy a Lazarushoz visszatérve, hogy meddig lehet még durvulni, ezt meddig lehet fokozni. Mert hogy most elkezdtem, megnéztem az első lemezt, annyira más, jó, ezt 1000 helyen elmondtátok, hogy ez mondjuk nem is kell túl nagy zseninek lenni ahhoz, hogy észrevedd a stílusbeli különbséget, de hogy tényleg így egyre szélsőségesebb, egyre extrémebb. Nem hiszem, hogy hogyha metal stílusait nézzük, nem hiszem, hogy ennél. Szerintem nagyjából ott a 4-es lemeznél, ahogy mondtál, ott érkeztünk meg oda, ahova így mindig akartunk, így makkossal lenni, csak nem tudtuk, hogy kell ilyet játszani. Szóval az eltartott egy 10 évig, amire megtanultunk játszani a bizonyos elemeit a metalnak. Ilyen szempontból szerintem amúgy az volt a leghidegebb, legextrémebb, legridegebb, nyomasztóbb lemezünk ever, mert pont egyrészt emberileg is olyan helyzetben voltunk mindannyian hárman, szóval ez így tükröződik szerintem az ember mindenkinek a saját zenéjébe. Szerintem az volt a legdurvább lemez. Számomra a kedvenc lemezem. A legutolsó, a Blackest, amit tavaly hoztunk ki, az egy sokkal befogadhatóbb, ugyanúgy egy extrém, de hogy nem fogunk szerintem black metalba átmenni, ami talán lehetne még ennél durvább, vagy ilyesmi, szóval most már így a death metal, fresh metal elemei azok nálunk elég ilyen alappillérek lettek, ezek így maradnak is. A következő lemez amúgy azon pont most nem akartam elkezdeni dolgozni, mert most fejeztem be a Trilliont, meg a saját egy lemezemet, amit már így 7-8 éve húzok a fejembe, és az most jön ki évelején, plusz csinálom a 7. következőmet, amit Nashville-be veszek ki jövő, vagy idén októberben fel, és rohadtul nem akartam belekezdeni ebbe, de így valahogy így ott találtam magamat, hogy ilyen riffelgettem. Megint mentél valahol, és később Szoldánon, és nagyon érdekes, eddig 3 szám van, én nagyjából be, és így soha nem vonzódtam annyira az ilyen nyomasztóbb hangulatú, dallamosabb metal felé, de eléggé olybá tűnik, hogy ez valami ilyesmi lesz a következő, ami igen, ilyen máshogyan kemény. Külföldi nyilván csak külföldi tudnál. Fú, nem tudom. Dallamos death metal. A death metalban nagyon sokszor van ilyen nagyon nyomasztó, lassú, olyan dallamos dolog, amik nagyon sok diszonáns és nagyon sok bizarr elemet tartalmaznak, és nem feltétlenül egy ilyen durva riff, de mégis egy ilyen nem egy Cannibal Corpse-os
Nem egy Cannibal Corpse-os, igen, nem is tudom. Converge-ben például nagyon sok olyan elem van, amiben vannak ilyesmi hangulatok. Tervek említetted, Andris, hogy akkor októberben irányba veszed ismét megyek vissza, Amerikát. És akkor csináljuk meg ezt a következő, nem ezt, amit most csinálok. Lazarus, igen, ezt a lemezt így 26 elejére tervezem, hogy az írás részét így befejezni. Egyelőre ennyi van. Egy Black Circle lemez, amit nem vettünk fel, úgy volt, hogy idén vesszük fel, csak aztán így valahogy máshogy alakultak a dolgok, az is majd valamikor nagyjából ennyi, meg nagyon sok koncertem lesz idén, meg jövőre is már. És készül a szóló lemezed is. Igen, azon. Amiből egy dal, úgy hallottam, hogy már januárban ki fog. Igen, most 17-én jön ki az első. Ez egy olyan lemez igazából, amit kurva régóta meg akartam csinálni, hogy soha nem csináltam még feldolgozás lemezt, vagy olyan. És olyan dalokat választottam ki, olyan 9 dal van rajta, ami egyrészt a nagy része nagy hatással volt rám, vagy nagyon lenyűgözőnek tartom, ezek elég ilyen régi folk dalok igazából. És van rajta egy-kettő olyan, ami pedig ilyen abszolút ilyen szándékosan ilyen kurvára kényelmetlen volt nekem, mint például van rajta egy ilyen Lana Del Rey szám, nem hallgattam Lana Del Reyt soha, de nagyon érdekes volt. De lehet, hogy Barbie fertőzött meg, nem? Nem, de amúgy szokott fertőzgetni, de nem. És ezt dolgoztam át igazából egy ilyen cowboy dallá, egy folk dallá. És ez egy ilyen lemez, ez az első lemez amúgy, amit én saját magam kevertem meg, ami szintén egy ilyen bakancslistás dolog volt nekem, mert annyi mindenkivel dolgoztam már együtt, és kevertem is igazából nagyon sokat ilyen co-mixingként, meg producerként nyilván az összes saját dolgomon, csak így az, hogy saját magam leülök, és te irányítod az űrhajót, olyan még eddig nem volt, és most éreztem azt, hogy eljutottam szakmailag arra a szintre, hogy ezt így meg tudom csinálni, úgyhogy ez is egy nagyon érdekes kis utazás volt így felvenni magamnak, megcsinálni. És, de ezt hol csinálod egyébként stúdióban, ugye? Hát az évek alatt most már van egy ilyen mobil setupom, amivel igazából bármit fel tudok venni bárhol nagyon magas minőségben. És Nagymarossal beköltöztem egy kis viskóba nyáron, ott rögzítettem egy ilyen 4-5 nap alatt ezt a 9 dalt, és aztán pedig otthon fejeztem be a dolgot. Masterban volt segítségem a Hántó Doma barátom, és úgyhogy most így ezek, de ez majd áprilisban jön ki ez a kis fan lemez. Én fotóztam hozzá analóg kamerával a kis borítót, úgyhogy ilyen teljes DI. Tök jó. De Gergő, neked is volt szóló projekted, jól tudom? Mert találtam egy ilyet az interneten, viszont az a SoundCloud oldal már nem működik. Hogy ezzel mi a helyzet? Bocsánat, fölkérdezésért tartja rosszul. Gondolkodom, hogy mit találhattam, te vagy valami privát linket küldtek át neked, és benfenteseid vannak. Nem, egy recorder cikkben kattintottam hipertext révén. Nem tudom már miről. Tehát voltak ilyen, vagy vannak, amúgy meg írtam, például amikor nem volt Macron, akkor amúgy írtam egy ilyen kb. Egy lemezt otthon, de abból így nem lett semmi, meg az egy normális zene, ilyen pop dolgokat csináltam, meg próbáltam énekelni, ami eleinte egyáltalán nem ment, aztán csak nem ment a végére, de ezek mellett csak ilyen saját gitározós cuccokat, most pont így hazavittem a sztereó cuccokat, most kezdem összerakni, és akkor így otthon elkezdtem vele. Sztereó. Boldogítani a szomszédokat. Hát nem, mert annyira csak fülesben nyomom, de ott így felmerült bennem, hogy baszki, amúgy ebből lehetne egy tök ilyen kis soundscape-ek, vagy ilyen kis semmi, nem tudom, nincsenek elvárásaim vele, csak tényleg egy-két ötletet, mert amúgy tényleg kurva jó soundokat ki lehet hozni. Max egy olyanban gondolkodnék, meg nem tudom, hogyha így lesz még valami, amit így úgy érzem, hogy bennem van, akkor nem zárkózom el tőle, de alapvetően így most így a Macron az, ami ilyen fő fókusz.
de hogy válaszoljak is, szoktam otthon csinálni zenéket egyedül is, ami nem ilyen zenekaros téma, sose jelentettem még belőle meg, de SoundCloudon tényleg tettem ki dolgokat. Na. De azok ilyen elektronikus zenék voltak. Nem tudom, mert a Something Went Wrong azt igen, írja. Igen, mert az egy ilyen jellemző, hogy itt szeretek így mindent letörölni, ami ilyen digitális lábnyom, mert nem, de azok megvannak még egyébként. Egy-kettő, ami három zenét publikáltam így, amikor elkezdtem Abletont használni, és akkor fogalmam sem volt, hogy mi egy kompresszor, és akkor csináltam ilyen zenéket otthon, aztán már megtanultam, hogy mi a kompresszor, és akkor jó, ki is tekergettem őket. De jó, az ilyen elektronikus, meg így van, amikor így, ezek vannak tervben, mondjuk egy ilyen szólógitáros, instrumentális dolgot, azt szívesen csinálnék, most az így leköt, meg vagy ilyen elektronikus zenész dolgot, de az meg ilyen absztrakt, igen, az ilyen absztrakt elektronikus, inkább ilyen kísérleti jellegű, tehát az még, ami így nekem izgalmas. Megmondom, egyszer megpróbáltam ilyen popzenét is csinálni, de szerintem azt most már nem fogom kirakni soha. És makrohangnak milyen tervei vannak még 25-re? Hát most az első, az a legfontosabb az, hogy ezt a nagy lemezt ezt csináljuk meg végre, mert most már ez tényleg így kriminális kezd lenni. Aztán meg én szeretném, tehát nekem mindig az van meg annól is, amikor abban hagytuk, akkor egy picit az volt benne, hogy így kigyúrtunk egy hangzást, és nem tudom, mi így akkor is az volt, hogy nem ilyen meglévő receptekkel dolgoztunk, hanem hogy lehet egy ilyen nagyon clean, de közben meg ilyen nagyon intenzív, masszív hangzást csinálni mondjuk trióba, és akkor van egy-két megfejtés, amit tudsz csinálni erre, nem tudom, milyen ritmusképetek, stb., ami így tudod, hogy működik, és akkor egyet-kettőt így megtaláltunk, azokból születtek dalok, de aztán meg így azt éreztem, hogy tudod, nem akarom ugyanezt még egyszer, vagy ugyanígy, ugyanazt a dalt írod, meg főleg ugye instrumentálisban, hogy nincs másod, csak tényleg ez a hangzásod, meg a dallamaid, meg az akkordjaid, tehát azért eléggé limitálva vagy. Nem az van, hogy most mondjuk ugyanarra a hangulatra írsz egy másik szöveggel ezért. Mindegy, én ezt nagyon nem... Tehát amikor egy kicsit ezt érzem, hogy most ugyanazt csináljuk még egyszer, akkor így inkább behúzom a kéziféket. Mi lenne, ha Andris lenne az énekesetek, és akkor Andrisnek még egy zenekar? meg Amúgy beszélhetünk róla, majd lehet, hogy nem lenne fasság. Vagy legalább egy featuring. Szerintem most a tervek azok az, hogy ezt a lemezt ezt megcsináljuk, ez egy sound, ez egy ilyen makrohangzás, amit így kigyúrtunk, és akkor most megpróbálni ettől ezt még, nem tudom, sztereogitár, új gitár soundok, új bass soundok, picit valami, találni egy olyat, amiben még így tudunk, hát úgy egyedit, hogy mi nem azt érezzük, hogy nem ugyanazokat a számokat írtuk meg most megint, hanem valami következő. Ezért. Aztán lehet, hogy ebből semmi nem lesz, mert azért ez egy ilyen struggle. Számomra ez egy ilyen szenvedés, hogy így mindig találni valami olyat, amivel én is elégedett vagyok, hogy nem azt érzem, hogy most ismételtem önmagam. Úgyhogy persze nyomjuk meg azért most már így nagyon ilyen kiegyenlített a viszonyunk is hármunk között, meg így minden működik, tehát csak igen, ezt így, ez mondjuk egy ilyen munkás része nekem, hogy nem csak a témák azok így kigurulnak, de ez a hangzásvilág, azt mondjuk így nem, az nekem nem úgy az ihletre működik, hanem az tényleg egy ilyen kicsit ilyen matekozósabb, hogy lehet egy intenzív hangképet összerakni trióba. Ja, úgyhogy ez még a nagy... De már kísérletezgettünk, még voltunk Gajatetőn annó felvenni a lemezt, és akkor voltak ilyen jam sessionok, amikor megtudod, az volt, hogy így most semmi feszkó, már kész a napi munka, és akkor picit valami mást, és akkor ott azért voltak olyan soundok, amikből így lehet majd dolgozgatni. Tök jó. Nagyon köszönöm a beszélgetést. Ahhoz képest, hogy eltérő stílusban alkottok, szerintem találtunk párhuzamokat, sok érdekességről szó volt, úgyhogy köszönöm, hogy még egyszer, hogy eljöttetek, és sok sikert kívánok mindkettőtökhöz. Még egy plusz kérdés, és lehet kicsit gondolkodni, ki legyen a két következő beszélgető társam, hiszen ahogyan titeket is,
majd a következő 2 embert is a jelenlegi alanyok határozzák meg. Én Szabó F. Lászlót ajánlanám. És kérdezzétek meg tőle, hogy mi az F. Én pedig a Cakós Ebőt a Platónból. Rendben, köszönöm szépen. Köszi, sziasztok! Az első interjú az benne maradt, nem?